Köszönhetően az orvostudomány fejlődésének egyre több gyógymód és kezelési lehetőség áll rendelkezésre a rákos megbetegedések és a daganatok kezelésére. Az onkofarmakológia elsőre önöknek sem mondhat sokat, viszont ez a tudományág felelős azért, hogy a rák elleni küzdelemben használt gyógyszerek hatékonyak lehessenek, emellett az új gyógymódok kutatásában is óriási szerepet játszik. Az onkofarmakológia két irányt foglal magában. Az onkológia a daganatos kezelések típusaival foglalkozó ág, míg a farmakológia az élőrendszerek és a működésüket befolyásoló anyagok, azaz a farmakonok kölcsönhatásaival foglalkozik. Mai vendégem dr. Selc Zsuzsanna, a téma szakértője, az STI Gyógyszertudományi Kar Gyógyszerhatástani és Biofarmáciai Intézetének adjunktusa. Köszöntöm a stúdióban. Én is köszöntöm a nézőket és az itt jelenlevőket. Mennyire számít újdonságnak a daganatok kezelésében az onkofarmakológia? Mennyire egy újdonság ez így tudományos területen? Ugye maga az onkofarmakológia kifejezés az onkológia és a farmakológia összeolvadásából képződött, és ugye maga az onkológia az a daganatokkal foglalkozó tudományág, a farmakológia pedig a gyógyszertudományokkal foglalkozó tudományág. Gyakorlatilag ugye a daganat terápiának a gyógyszerekkel való kezelését jelenti. Tehát itt, ha egészen korai időszakra tekintünk vissza, akkor azért ez már a 19.-20. századra tehető, amikortól már onkofarmakológiai kezelésekről beszélhetünk. Tehát ez klasszikusan ugye a régi típusú vagy kevésbé specifikus onkofarmakonokkal való gyógyítást is magában foglalja, tehát a kemoterápiás kezelésre kell itt gondolni, illetve az újabb típusú célzott daganatterápiás eljárások is ide tartoznak, aminek egy eléggé széles palettája van, hogyha a gyógyszerekre gondolunk ebben az esetben is. Tehát akkor, ha jól értelmezem, akkor beleértendő ugyanúgy azok a jellegű gyógyszerek is, amik például szájon át történnek bevételre, de másfajta gyógyszerekről is lehet szó? Tehát nem csak a nagyon egyszerűsítve fogalmazva itt a pirulás gyógyszerekről van szó? Természetesen itt nagyon sokféle beviteli módra van lehetőség, nagyon sokféle típusú hatóanyagról beszélünk. Akkor, amikor kemoterápiáról beszélünk, akkor ugye mindenkinek először az infúziós kezelések jutnak az eszükbe, de a régi típusú úgynevezett citotoxikus daganatellenes szerek közül is sok van, amit szájon át tablettában, kapszulában, szuszpenzióban, oldatformájában kapnak a betegek, tehát ez a régi típusú vagy a kevésbé specifikus daganatterápiában is jellemzően többféle beviteli mód áll rendelkezésre. Az újabb típusú szereknél is ez ugyanígy megvan, tehát vannak intravénásan bevitt gyógyszerek, de ugyanúgy úgynevezett perosz vagy orális úton történő bevitelre is lehetőség van. Hogyan tudnak ezek a kutatások, ez az onkofarmakológiai kutatás hozzájárulni ahhoz, hogy a rák elleni küzdelemben akár az emberiség nyerésre is állhasson? Milyen lehetőségek vagy módszereket biztosít ez a kutatási ágazat? Hát azt mindenféleképpen már ezen a ponton le kell szögeznünk, hogy itt interdisziplináris megközelítésre van szükség, tehát önmagában az onkofarmakológia nem tud választ adni a daganatterápiás fronton, tehát a radioterápiára, a sebészeti beavatkozásokra mindig is szükség lesz. Sőt, ugye vannak olyan viszonylag korai fázisú daganatok, amelyeknél előfordulhat, hogy éppen a kemoterápia vagy a onkofarmakológiai részterápiás rész marad ki, tehát gyakorlatilag ennek a háromlábú széknek gyakorlatilag minden lábának meg kell lennie ahhoz, hogy a daganatterápiát hatékonyan tudjuk végrehajtani, illetve a jövőbe tekintve mindhárom szegmensnek a
az előre lépései, haladása és az mindhárom fronton elért eredmények fogják biztosítani gyakorlatilag a jobb prognózist a daganatok tekintetében. Tehát nem csak egyedül van akkor erre szükség, hanem egy ilyen kiegészítő elemként gondolom ebben a nagy kirakósban. Tehát, hogyha azt vesszük, hogy a kirakóst, ha majd kiraktuk, tegyük fel a rákos megbetegedések leküzdése, vagy pedig a megbetegedés elleni úgymond győzelem, akkor az onkofarmakológia egyúttal egy ilyen kiegészítő lábként szolgál. Azt hiszem, hogy egy nagyon fontos, tehát úgy gondolom, hogy ez nem egy kiegészítő eleme a terápiának, mindhárom szegmensre ugyanúgy szükség van, tehát a gyógyszerkutatás területén természetesen várható is, illetve hát ugye lépésről lépésre nagyon jó eredmények születnek az onkofarmakológiai területen. Hogyan néz ki annak a kutatása, aki ebben a témakörben kutat? Mit csinál az adott kutató, vagy az adott személy adott napokon, vagy adott célok kitűzésekor? Hát amiről én ugye testközelből be tudok számolni, ugye az a mi munkacsoportunknak a munkája. Zukkó István professzor úr onkofarmakológiai munkacsoportjáról van szó. A mi kutatócsoportunk in vitro daganatterápiás eljárásokat próbál kidolgozni, megtalálni. Hatóanyagokat kutatunk, tehát természetes eredetű, akár növényi komponenseket, vagy kémiailag szintetizált, újonnan szintetizált vegyületeket vizsgálunk in vitro. Tehát ez azt jelenti, hogy a kémcsőben, vagy sejttenyésztő lemezeken, sejttenyésztő flaskákban tartjuk fenn a sejtjeinket, és gyakorlatilag egy élettelen környezetben, egy mesterséges környezetben vizsgáljuk a daganatsejteket. És ezekben a sejtkultúrákban úgynevezett in vitro onkofarmakológiai módszerekkel egyrészt a daganat ellenes hatást próbáljuk vizsgálni, tehát vizsgáljuk a citotoxikus, illetve antiproliferatív hatásokat, ez az első lépése a vizsgálatainknak, és a későbbiekben a hatásos szereket kiválasztjuk, és azokat tovább vizsgáljuk in vitro metasztázis gátló hatásuk tekintetében, tehát nem csak a direkt daganatgátló hatásokat tudjuk megvizsgálni, hanem az áttétképződésre gyakorolt hatásukat is vizsgáljuk. Ha tesznek egy felfedezést, vagy valami olyan dolgot vesznek észre, ami a szokványostól, vagy úgy az elvártaktól eltérő, akkor azt hogyan tudják a tudományos közösséggel közölni, vagy milyen lehetőségeik vannak, hogy elinduljanak egy ilyen adott, tegyük fel, még nem teljesen kitaposott úton? Többnyire azok az eredmények, amik nálunk születnek, publikációra kerülnek, tehát tudományos folyóiratokban jelentetjük meg ezeket az eredményeket. Lehetőség van egy adott hatóanyag hatásának, vagy egy módszernek a szabadalmi levédésére is. Ez nálunk mostanában nem nagyon fordult elő, de nyilván azok a munkacsoportok, akik szorosabb kapcsolatot ápolnak a gyógyszeriparral, ott nyilván ez a dolgok menete, tehát hogyha van egy nagyon potens daganatellenes hatásában reménykeltő vegyület, akkor annak a szabadalmi védettségére irányulnak utána a különböző jogi lépések leginkább. Régebbi gyógyszerek hatásaival is foglalkoznak, vagy pedig ilyen folyamatos újabb jellegű összetevők vagy hasznos elemek kutatásában mélyülnek el inkább? Most gondolok itt arra például, hogy van egy jól bevált gyógyszer, vagy nem is jól bevált, hanem egy hatásos eszköz, amit bizonyos keretek között tudnak igazolni, hogy hatásos, és azt van, hogy vizsgálják új keretek között is, például egy új környezetben? Igen, tehát lehetséges ez is, tehát hogy régebbi szereket megvizsgálunk, és ez nem csak a daganatellenes hatóanyagokra vonatkozik, hanem olyan szereket is szoktunk vizsgálni, amelyeket más indikációval használunk a terápiában. Például vérnyomáscsökkentő, vagy valamilyen metabolikus betegségre szolgáló gyógyszereket vizsgálunk meg daganatellenes hatás szempontjából. Ez egyébként mostanában egy törekvés is, hogy ezeket a szereket, amelyek eredendően nem a daganatterápiában használatosak, azokat úgynevezett repurposing elv alapján vizsgálják
hogy hogyan járulnak hozzá a daganat ellenes terápiához. Tehát, hogyha példaként itt említünk egy vérnyomás csökkentő szert, amit ugye egy beteg hosszú éveken keresztül szed, és közben daganata alakul ki. Nyilván ezt ilyen formán már csak retrospektív lehet vizsgálni, hogy van-e hatása annak az adott szernek a daganat ellenes szerek hatásához, jelentkezik-e egy úgynevezett adjuváns hatás, vagy sem. De egyébként mi in vitro vizsgálunk egyéb indikációval forgalomban lévő szereket is, daganatellenes hatás, de metasztázisgátló hatás tekintetében. Ez egy új irányvonal, gyakorlatilag ezzel a gyógyszerfejlesztés, hatóanyagfejlesztés bizonyos fázisait ugye meg lehet spórolni, tehát ez nagyon sokféle költséget tud csökkenteni. Nyilvánvalóan itt nagyon kevés szer esetében lehet arra számítani, hogy markáns daganatellenes hatással rendelkeznek, de az mindenképpen egy fontos tulajdonsága egy adott szernek, hogy hozzájárul-e a daganatellenes hatáshoz. Például a lipidszint csökkentő, vérzsír csökkentő szereknél egyértelmű összefüggéseket mutattak ki, ezeket úgynevezett pleiotrop hatásoknak nevezzük. Lecsapódhat-e valahogy a gyakorlati alkalmazásában vagy szedésében a gyógyszereknek a betegek esetében az önök kutatási területe? Gondolok itt most arra, hogy vannak kimutatásaik, és az lecsapódhat-e abban, hogy például milyen dózisban kell szedni egy gyógyszert, vagy átalakítanak egy gyógyszer struktúrát, vagy egy kezelés struktúrát? Tehát, hogy van-e ilyen leképződés a gyakorlati alkalmazásban, vagy ha van is, akkor ez hogyan történik? Hát erre ma már egy külön tudományág fejlődött, a transzlációs medicína tudományága. A transzlációs medicína azzal foglalkozik, hogy a felgyülemlett ugye, nagy mennyiségű tudományos adatot visszajuttassák a betegágyhoz. Tehát gyakorlatilag itt preklinikai eredményekre is és klinikai eredményekre is gondolni kell, illetve a már forgalomban lévő szerek kapcsán összegyűlt adatokat szintetizálják, és ilyen módon az a tudásanyag, ami gyakorlatilag így évek, évtizedek alatt összegyűlt, ezt tudják sokkal inkább a betegek felé visszajuttatni az információkat az orvosokhoz, és hát az orvosokon, gyógyszerészeken keresztül pedig a betegekhez, tehát van ebben természetesen fantázia, tehát ez a repurposing elve és a transzlációs medicina összekapcsolódása, de a transzlációs medicina úgy általában egy nagyon fontos, új és eléggé dinamikusan fejlődő tudományág. Mekkora tudástárral kell ehhez rendelkezni, és akár úgy is kérdezhetném, hogy rendelkeznek-e elegendő tudástárral a kutatásokhoz, vagy még egy csomó kitaposatlan út áll önök előtt? Tehát, hogy körülbelül hol áll ez a kutatási ág most így, hogyha azt nézzük, hogy egy még éppen kiforni látszó, vagy pedig már egy kiforrott, és még mindig vannak benne új utak, kutatásról beszélünk? Új utak mindig is lesznek. A daganatok azok hát sajnos kellően széles körű terepet biztosítanak a számunkra ahhoz, hogy újabb és újabb célpontokat próbáljunk elérni, gátolni, és azokon keresztül a daganatoknak a növekedését befolyásolni. Tehát én úgy gondolom, hogy azért itt nagyon nehéz azt megjósolni, vagy egyáltalán megsatszolni, hogy hol tartunk egészen pontosan. A tudásmennyiség, az összegyűlt tudásmennyiség az már óriási. Tehát van miből gazdálkodni, van miből kiindulni, de mindig lesznek újabb és újabb utak, amin keresztül tovább lehet folytatni a kutatást. Ebben a kutatási területben említett ilyen természetes anyagok kifejtett hatásait. Mesterségesen előállított anyagokkal is foglalkoznak? Hogy azok például milyen hatással vannak a kémcsőn belül az adott sejtekre vagy az adott környezetre? Igen, természetesen. Ugye azért a daganatellenes szereknek egy jó része természetes eredetű, de azért nagyon sok szintetikus vagy félszintetikus származék is a daganatterápia részét képezi. Nyilvánvalóan, ha
célzottan tervezett egy molekula, és ugye a számítógépes molekulatervezés ad erre lehetőséget, illetve a különböző in silico módszerek segítségével ma már a kémiailag szintetizált vegyületeknek a térszerkezetét is gyakorlatilag már meg lehet nagyjából jósolni, hogy egy adott fehérje struktúrába vagy egy adott receptornak a szerkezetébe passzolni fog-e. Tehát és akkor itt jön az informatika és a mesterséges intelligencia, ami megint csak egy új irányvonalat fog képezni a kutatás terén. Alkalmazzák már, akkor rá is kérdezek egyébként, tehát hogy aktívan alkalmazzák már a mesterséges intelligenciát ezekben a kutatásokban, vagy inkább ilyen gyűjtő alapon, tehát hogy adatbázisoknak a keresési lehetőségei vagy összehasonlításokban. Voltak már előző tandemadásaink, ahol szintén felmerült a mesterséges intelligencia, például akár a nemi betegségeknél is feljött, és ott is említette az adott vendég, hogy az adatbázisok összehasonlítása vagy megkülönböztetése esetében kitűnően működik ez a koncepció. Önök hogy tudják alkalmazni az AI-t, vagy az MI-t, akár úgy is fogalmazhatok? Hát a mindennapi munkánk során, a mi laboratóriumunkban erre még nagyon minimális lehetőség kínálkozik, de összességében globálisan természetesen ilyen irányban nagy mértékű előrelépések vannak és fejlesztések. Tehát tudják végül is, ez a lényeg. Indulónak végül is ez egy pozitív kijelentés, hogy lehetséges és lesz neki alapja. Igen. Miként tud hozzájárulni ez a kutatás, az onkofarmakológia a kezelések személyre szabásának a lehetőségéhez? Ugye a rákos megbetegedések esetén, vagy a daganatos megbetegedések esetében nagyon sokszor elhangzik az, hogy nem mindenki ugyanúgy működik, tehát nem, az emberi szervezet nincs két teljesen ugyanolyan emberi szervezet, éppen ezért olyan, mintha egy hibás kódhoz kellene írjunk, mindenkinek a saját személyre szabott hibás kódjához egy jó kódot írni. Az önök kutatása hogyan tud ehhez segítséget nyújtani, vagy plusz információt adni? Ugye nálunk is az a cél a kutatásaink során, hogy a célzott daganatterápia, vagy egy úgynevezett precíziós onkológia vívmányaihoz tudjunk hozzájárulni. Tehát konkrétan a mi laborunkban zajló vizsgálatok ez az alapkutatás részét képezik, tehát igazából a lehetőség az adott, és a módszereink gyakorlatilag rendelkezésre állnak, amelyek segítségével egy adott mutáció által generált daganatnak a specifikus gátlását tudjuk végrehajtani. Ugye itt a különböző génszintű szabályozási mechanizmusokat, vagy pedig a fehérjéknek a vizsgálatán keresztül tudjuk megnézni, hogy hogyan hatnak gyakorlatilag a szereink. Ugye a célzott daganatterápiának a lényege az, hogy egy genetikai térképet végeznek, tehát gyakorlatilag azokat a mutációkat keresik, az úgynevezett driver mutációkat, amelyek a daganat képződés hátterében állnak, és ugye ennek a mutációnak az eredményeképpen a sejtben olyan változások következnek be, aminek az eredményeképpen egy következő sejtciklusba belép a sejt, és gyakorlatilag korlátok nélkül képes osztódni. Ez az így képződő sejttömeg ugye az eredeti funkcióját már nem tudja betölteni, tehát ez a daganatképződésnek a lényege. Ma már modern labordiagnosztikai módszerek állnak rendelkezésre annak érdekében, hogy ezeket a genetikai változásokat, genetikai mutációkat fel tudják térképezni. Ma olyan 500 génnek a vizsgálatára van lehetőség, amely a daganatképződés hátterében áll. Hogyha megvan az a mutáció, vagy az az eltérés a sejten belül, amely leginkább hozzájárul a daganatképződéshez, akkor ugye célzottan tudunk beavatkozni. Erre már a mai terápiában is lehetőség van. Tehát történhet ez például fehérjékkel, monoklonális antitestekkel, úgynevezett biológikumokkal,
illetve történhet kis molekulájú onkofarmakonokkal, amelyek viszont a sejten belüli enzimatikus működéseket, fehérje működéseket vagy a génátírást befolyásolják. Hamarosan ki fogunk arra is térni, hogy milyen kihívásokkal kell küzdjön ez a kutatási ág, tehát hogy van esetleg bármilyen jellegű kihívás, vagy nehézsége ennek. Nyilván meglátjuk majd, hogy vannak-e, vagy ezek cáfolhatóak-e. Minden esetre elmondó vagyok, menjünk egy rövid reklámra. Köszönöm szépen az eddigi válaszait. Köszönöm szépen. És a kedves nézőknek is üzenem, ne menjenek sehová, egy rövid reklám következik, ahogy az lenni szokott, de már is visszatérünk. Ugye a Jack-o'-lantern, ugye így nevezik angolul magát ezt a töklámpát. Érdekes lehet, aki úgy mondjuk szeret olvasni, mert egy tényleg kivételes emberi pálya, és pályafutás, meg tanmese a kitartásról. Tehát... Ezek a hírek eddig is velünk voltak, hogy ez hasonló megfigyelések és álhírek. Valójában nincs ok nagyobb ufólásra, mint egyébként. Melyik a kettő közül a nehezebb, az embert tanítani, vagy a kutyát tanítani? Hát az embert, nyilván az embert, mert mi sokkal árnyaltabbak vagyunk. A kutyára azt szoktam mondani, hogy nála vagy fekete, vagy fehér valami. Azért a kutya intelligenciája 3-4 éves gyermekéhez hasonló. Sokan azon a véleményen vannak, és talán én is hajlok felé, hogy ezt osszam, hogy például a gyerekeknek az első 3 életévükben mozgóképpel nem is nagyon kellene, hogy találkozzanak. Azt gondolom, hogy minden gyermeket, attól függetlenül, hogy sajátos nevelési igényű vagy nem, egyénileg kellene differenciálni, amit a tananyagok és különböző törvényi hozások nem nagyon engednek meg. Úgyhogy ilyen szempontból a versek olvasása, a verstanulás, versmondás terápiás értékkel is bírhat, és tényleg nagyon sokszor segíthet nehéz helyzetekben. Ha megkapja azt a tervezőt, hogy ezt a házat kell felépíteni, egy funkcionális analfabéta, hogy fogja felépíteni ezt a házat? Mint a következőre behozott, tehát Attila szívesen állít valótlan dolgokat itt rendszeresen, de a következőre behozom. A múltban a csőcseréket azt mindig a szélső jobb adta. A mindiget, azt nyilván a rendszerváltás óta értem én. Annál visszább Korponyi Ernő kollégán kívül azt emlékezete senkinek nem ér a kötődésem, tehát szerintem ott a sikernek a receptjét azt valahol német Szilárd konyhájába, a madárteljes pacal környékén kell megtalálni. Hát szerintem ez kétirányú dolog, lehet, hogy már hamarabb kellett volna. Nagyon sok termék még olcsóbb lett, mint ástopp alatt. De ne legyenek tévképzeteink ez sehol. Tehát, hogy se Magyarországon, se Németországban, se Franciaországban, se Amerikában. Nehéz elhinni, amit mondanak, mert a valóságot nem tükrözi. Be kell valljam a kedves nézőknek, hogy a reklám előtti percekben számomra is rengeteg új információt tartalmazott a beszélgetés, de beszélnünk kell mindenképp arról a kihívásokról is vendégemmel, amiket az onkofarmakológia tartogat, vagy pedig azokkal a kihívásokkal, amikkel meg kell, hogy küzdjön ez a kutatáság, ez a tudományág. Vannak-e bármilyen jellegű kihívások, vagy pedig nehézségek ebben a kutatásban? És itt most természetesen nem csak olyan financiális dolgokra gondolok, amik nyilván mindenhol vannak a világon, a kutatásokat mindig máshogy más volumenben finanszírozzák, de hogy ha valaki ebben akar kutatni, vagy érdeklődik ez iránt, akkor mire kell majd számítson? Hát magának, a daganatterápiának, a kemoterápiának, vagy az onkofarmakológiának ugye a legnagyobb kihívását nagyon sokáig az jelentette, hogy a kemoterápiás szerek nem voltak kellően szelektívek. Tehát nem csak a daganatos sejtek működésére, osztódására fejtették ki a hatásukat, hanem az egészséges sejtekre is. Tehát nagyon ugye általában az embereknek, hogyha kemoterápiáról beszélnek, akkor a hajhullás, a hányás, hányinger jut az eszükbe, tehát olyan komoly mellékhatások, amelyek azért nagyon-nagyon ijesztőek. És ma már ugye a célzott daganatterápiáknak ez is a célja. Egyrészt, hogy az egészséges sejteket
ne támadjuk, tehát a szervezetnek amennyire lehetséges az egészséges működését fent lehessen tartani. És hát a mellékhatásoknak az elkerülése, ugye ez az egyik nagyon fontos szempont. Az újabb szerek közül a kismolekulájú úgynevezett kinázgátlók, azok nagyon reménykeltő hatóanyagoknak bizonyultak, és az újabb kismolekulájú daganatellenes szerek, célzott daganatellenes szereknek az alkalmazása áttörést jelentett a daganatterápiában, vagy az immunrendszerre ható daganatellenes szereknek az alkalmazása egy óriási lépés volt, de ezeknek a szereknek is vannak mellékhatásai, tehát a célzott terápiás hatás mellett azért itt is kialakulnak mellékhatások, és ezek a mellékhatások is lehetnek súlyosak. Önök vizsgálják a mellékhatások kioltási lehetőségeit is, vagy hogy különböző mellékhatásokra milyen más medicinával lehetne, vagy eszközzel lehetne gyógyírt nyújtani? Nálunk, ott a Gyógyszerhatástani Intézetben elsősorban a daganatellenes hatásnak a mechanizmusára próbálunk rávilágítani, tehát a mi eszközeink kevésbé alkalmasak arra, hogy tehát az in vitro módszerek, hogy a mellékhatásokat meg tudjuk jósolni. Ugyanakkor az intézetben in vivo kísérletek is zajlanak más területen, tehát vannak állatkísérletek, ilyen módon tehát lehetőség volna arra, hogy a mellékhatásokat is. Nálunk az onkofarmakológiai munkacsoportban elsősorban a mechanisztikus vizsgálatokat végezzük, tehát a daganatellenes hatásokra, illetve az áttétképződés gátlására irányuló vizsgálatok vannak. Felmerül-e önöknél a rezisztencia kérdése? Gondolok itt most a gyógyszerrezisztenciára, adott esetben valakinek hatástalan ugye az adott szer, vagy az adott kezelési módszer, amit használnak, és hogy erre keresnek esetleg válaszokat, hogyha például nem feltétlen személyre gondolok, de akár egy sejten belül is valamilyen jellegű rezisztenciába ütköznek, vagy ütközhetnek-e? Talán így is szólhatna a kérdés. Természetesen. Ez az egyik legfontosabb akadályozó tényező gyakorlatilag a terápia során, tehát itt az előzőekben is erre fontos lett volna kitérnem. Ugye a gyógyszerrezisztencia, vagy a kemoterápiás szerekkel, célzott szerekkel szemben kialakuló rezisztencia a terápia hatástalanságát fogja eredményezni. A daganatos sejtek ugye nagyon gyorsan osztódnak, nagyon gyorsan, viszonylag rövid időn belül képesek újabb mutációkat hát nem kialakítani, de mutációk képződnek a daganatsejtekben, amelyeknek a következtében olyan tulajdonságokra tehetnek szert, ami ellenállóbbá teszi őket a daganatterápiával szemben. Tehát ez egy nagyon fontos kérdés. Ugye, ha egy beteg egy adott szert kap a terápiája során, akkor nyilvánvalóan azok a daganatsejtek fognak elsősorban elpusztulni a terápia következtében, amelyek érzékenyek lesznek erre az adott szerre. De miután a daganat egy ilyen nagyon dinamikusan változó sejttömeg, és azok a sejtek fognak gyakorlatilag úgymond kiszelektálódni, amelyek rezisztensek lesznek az adott szerre. Tehát már lehet egy-két olyan sejt, amire nem hat az a daganatellenes szer. Ezekből ugye újabb sejtcsoportosulások fognak képződni, és egy rezisztens fenotípus fog kialakulni, tehát egy rezisztens tulajdonsággal fog rendelkezni a daganat. A háttérben álló mechanizmusok nagyon-nagyon sokfélék lehetnek. Például a daganat képes olyan transport folyamatokat kialakítani, olyan fehérjéket szintetizálni, amelyekkel a daganatellenes szereket a sejtből ki tudják transportálni, ki tudják pumpálni, és így gyakorlatilag hatástalan lesz a terápia. Ezen a területen is széleskörű kutatások folynak, tehát ez egy nagyon fontos tényező lenne, hogy nem csak magának a daganatnak az osztódását célozzuk meg, hanem a rezisztencia mechanizmusokat is.
Az újabb szereknél is, különösen a tirozinkinázgátló hatóanyagoknál kimutatható, hogy viszonylag rövid időn belül rezisztencia alakul ki velük szemben, tehát ezen a területen célzott, tervezett molekulatervezéssel létrehozott újabb és újabb generációs szereknek a forgalomba hozatala zajlik. El lehet-e, szabad-e egyáltalán úgy elképzelni egy ilyen folyamatot, hogyha például rezisztencia alakul ki, és a kutató, vagy pedig a kutatócsoport azt szeretné, hogy ne alakuljon ki ez a rezisztencia, vagy valahogy felülíródjon. Elképzelhetjük úgy ezt a molekulatervezést, mint amikor egy programozó programot ír, és hogyha ez a hiba jön, akkor ez lépjen életbe. Tehát, hogy képesek arra a kutatók, képesek-e, nem a kutatók és akár önök, akár úgy is fogalmazhatok, hogy bizonyos szerek esetében olyan struktúra felülírásokat csináljanak, vagy valamit beemeljenek, hogy amit tegyük fel régen hatástalannak bizonyult, az ma már hatékonyabb, vagy hatásosnak bizonyul? Természetesen elméletileg erre van lehetőség. Tehát akár génszinten történő beavatkozásokra a jövőben nagyon sok kutatás erre irányul. De például, amit említettem, az efflux mechanizmusoknak a gátlása, ami ugye nem génszinten, hanem ennek a transport fehérjének a gátlásán keresztül valósul meg, ez is egy ilyen elméleti lehetőség abban, hogy a rezisztencia mechanizmusokat gátolják. Nyilvánvalóan az volna az ideális, ha már ezek a fehérjék nem is íródnának át, tehát génszinten tudnánk gátolni ezeket a folyamatokat. Mielőtt tovább mennénk így a technológiai vívmányokkal, még egy olyan kérdésem lenne, hogy van-e olyan, előfordul-e olyan önöknél, amikor az adott szereknél beemelnek esetleg egy olyan tulajdonságot, vagy egy olyan képességet, ami például az adott daganatnál, vagy az adott hibás sejtszerkezetnél egy hiba, és önök esetleg így a visszájára fordítva tudják alkalmazni. Gondolok itt arra, hogy ilyen úgynevezett saját fegyverét használják ellene. Talán így ezen a legjobb kifejezés. Igen, az immunterápiáknak gyakorlatilag ez a lényege. Tehát a daganatok kihasználják, hogy egy bizonyos fokú toleranciát mutat az immunrendszer, gyakorlatilag elbújnak az immunrendszer mechanizmusai elől a daganatsejtek, és az immunterápiás eljárások, amelyek történhetnek biológiai szerekkel, tehát antitestekkel, ezekkel gyakorlatilag újra lehet aktivizálni az immunrendszert, és ez segít abban, hogy a daganatok elleni hatások még kifejezettebbek legyenek. Az immunterápia egyrészt fehérjékkel, monoklonális antitestekkel is kivitelezhető, illetve a sejten belül kis molekulájú szerekkel bizonyos jelutak hozzájárulnak ahhoz, hogy az immunrendszer újra aktivizálódni tudjon. Ezért a felfedezésért, tehát az immunrendszer gátló funkcióinak a felfüggesztésért, gátlásáért 2018-ban Nobel-díjat is adtak. Tehát ez egy óriási felfedezés volt, illetve a terápiának is egy fontos részét képezi. Ha már terápia, és említettem ugye azt, hogy beszélünk egy kicsit a technológia vívmányairól is, használják-e a nanotechnológiát ebben az esetben? Tehát, hogy egy nagyon borzasztó pici méretű dolgokról és kimutatásokról van itt, ugye nyilván ez a szabad szemmel nem látható dolgokról beszélünk. Mennyire játszik az önök kutatásaiban szerepet a nanotechnológia tudománya, és akár alkalmazása is? Hát a Gyógyszerésztudományi Karon folynak kutatások nanotechnológia területén, és a daganatterápiában alkalmazható nanoméretű tartományban lévő hordozóknak az alkalmazására. Tehát vannak ilyen törekvések, tehát hogy olyan hordozó részecskéket hozzanak létre, amelyeket célzottan tudnak bejuttatni a daganatba. De nem csak a terápiában, hanem a diagnosztikában is ki lehet használni ezt a tulajdonságát a nanomedicinának. Tehát a kimutatási fázisban is, vagy például a vizsgálati fázisban is erre gondol? Igen, ugye képalkotó eljárásokkal a mai napig nagyon jól
jó hatékonysággal lehet a daganatokat kimutatni, de vannak arra törekvések, hogy minél pontosabban lehessen körülrajzolni azt a területet, ahol a daganat van, vagy ahol a daganatsejtek megtalálhatóak, tehát gyakorlatilag azt a jelző molekulát célzottan nanorészecskékkel lehetne bejuttatni, vagy lehet bejuttatni a daganatsejtekbe, és akkor egészen pontosan lehet tudni, hogy hol helyezkedik el a daganat, és mekkora kiterjedése van esetleg áttét. És az utolsó kérdés, talán inkább úgy fogalmaznék, utolsó kérdéskör, az pedig talán azzal kapcsolatos, hogy képes-e ez a tudományág és ez a kutatásterület, az onkofarmakológia arra, hogy a jövőben akár belátható időn belül is forradalmasíthassa, vagy forradalmasítsa a rákkutatást és a daganatos megbetegedések elleni harcot? Én azt gondolom, hogy ez a forradalom, ez napról napra zajlik, és ez itt van, és gyakorlatilag ebben benne vagyunk. Hogyha arra gondolunk, hogy most Karikó Katalinnak az mRNA-s vakcinához kapcsolódóan ugye Nobel-díjjal ismerték el a kutatásait, ugye most rá nagyobb figyelem fordítódott, és óriási öröm a tudományos világ számára, hogy megkapta ezt a kitüntetést, de egyébként nagyon-nagyon sokféle, sok irányú kísérlet zajlik ezen a területen. Én azt gondolom, hogy önmagában az onkofarmakológia nyilvánvalóan nem tudja megoldani a daganatterápiát, de a különböző tudományágaknak az összefogásával, tehát most is az interdiszciplinaritást tudom hangsúlyozni, tehát ez azt gondolom a dolgoknak a nyitja, illetve hát nyilvánvalóan annál hatékonyabb egy terápia, minél korábban megtörténik a felismerés, tehát arra kell ösztönözni társadalmi szinten az embereket, hogy menjenek el a szűrővizsgálatokra, illetve az életvitelük során próbálják azokat a tényezőket kiiktatni, amelyek köztudottan daganatkeltő hatásúak. És még talán ami ide kapcsolódó kérdés az az, hogy mennyire sikeresek ezek a kutatások, akár magyarországi viszonylatban is. Nyilván nem belső titkoknak, vagy belsős információknak a megosztására kérem, hanem azzal kapcsolatban, hogy szoktak-e olyan dolgokkal találkozni, hogy például egy kutatás egy teljes, vagy van egy koncepció, és az adott kutatás az egy teljes zsákutcának minősül, időközben észreveszik, hogy talán nem jól kezdtük, és nem is jó lesz a vége, vagy pedig úgy nagyrészt sikeresek ezek a kutatások, és még hogyha részben is, vagy teljesen, de érnek el célokat, tudnak teljesíteni célokat. Természetesen vannak sikerek és vannak kudarcok, és az a jó, hogyha a kudarcokat is sikerként tudjuk elkönyvelni, és az nem baj, hogyha vannak kudarcok és vannak zsákutcák, hiszen az a figyelmet utána esetleg egy sokkal fontosabb témára tudja átterelni, egy új mechanizmusra. Tehát én úgy gondolom, hogy lépésről lépésre egyre több módszer áll a rendelkezésünkre, egyre több eszközünk van a daganatterápia terén. Hát nyilvánvalóan miután a daganatképződés az gyakorlatilag a kor előre haladtával egy kvázi természetes folyamat, és a daganatok azért nagyon szofisztikált módon tudnak gyakorlatilag mellékutakat találni, és átterelni egy adott mechanizmust egy másik vágányra, ezért úgy gondolom, hogy még nagyon sokáig lesz dolgunk a kutatás területén, de már ma is nagyon-nagyon szép eredmények vannak. Tehát azok a daganatok, amik még néhány 10 évvel ezelőtt nem voltak kezelhetőek, lehet, hogy a gyógyulást azt most sem tudjuk elérni egy metasztázisos daganat esetében, de a beteg számára még nagyon hosszú éveket, akár évtizedeket tudunk akár az onkofarmakológia segítségével adni, tehát életminőségben még hozzá tudunk járulni a betegek állapotának a javulásához. És még egy utolsót áruljon el nekem, egy kicsit tekintsünk ki a jövőbe. Milyen főbb célokat fogalmaz meg akár itt Szegeden is az onkofarmakológia kutatása, vagy akár így világviszonylatban is, nyilván ugye kapcsolatban vannak a világ más kutatóival is, meg kapják az információkat, kutatgatnak, olvasnak.
Milyen akár rövid vagy hosszú távú célokat fogalmaz most meg ez a tudományág? Egyáltalán említhető egy ilyen egységes főcél, nyilván a gyógyuláson kívül, vagy vannak-e most ilyen részcélok is, ami most úgy nagyon égeti ezt a tudományos közösséget? Hát azt hiszem, hogy az RNS kutatás, vagy a genetikai szinten történő beavatkozási lehetőségek azok, amik most talán így forponton vannak, és amelyekre most a tudományos világban is nagyobb figyelem szegeződik. Tehát akkor gondolom, itt Karikó Katalin neve az, aki ugye elsődlegesen, mint ilyen zászlóvivője felmerülhet ebben az esetben az mRNS alapú kutatás, ami ugye azért úgy pozitív értelemben meg felrázza most egy kicsit talán a tudományos közösséget. Önök is érzékelik ezt? Igen, abszolút elmondható, hogy azért a mi hétköznapjainkat is úgymond felrázza ez, hogy ilyen tudományos elismerést kapott Karikó Katalin. És hát a gyógyszerészkaron is elindultak ilyen vizsgálatok, a Gyógyszertechnológiai Intézetben, az agydaganatkutatásban történnek olyan előrelépések. Akkor mondhatjuk azt, hogy célok természetesen mindig vannak, lesznek is, és reménykedünk abba valószínűleg, hogy ezek tényleg elhozzák azokat a pozitív várt eredményeket, akár mint az mRNS vakcina kutatások is egy csomó új fényt vetítettek ezekre a még nem bejárt utakra. Nagyon nehéz egyébként a daganat kutatásról beszélni, már csak azért is, mert tele van ugye szakmai kifejezésekkel, másrészt meg van egy érzelmi lecsapódása is. Ennek ellenére amondó vagyok, hogy valamilyen szinten azért sikerült feltárjuk ezt a témát, úgyhogy köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Én is köszönöm szépen a meghívást és a lehetőséget, hogy beszélhettem egy kicsit a daganatkutatásról. És a kedves nézőknek is köszönöm szépen, hogy ebben a tandemadásban is velünk tartottak. Tartsanak velünk legközelebbi adásainkban is, viszontlátásra!